Ciao srácok! A Combat Zone volt olyan kedves és leküldte nekem a legújabb ASG Storm Impact gránátot, ami 2017 őszén jött ki, de ahelyett, hogy csinálnék egy sima review-t róla, arra gondoltam, hogy egy közkedvelt gránáttal, méghozzá a Tornado gránáttal összehasonlítom. Szóval először is ugyebár mindkét gránátunk Impact gránát, vagyis ahogy földet vagy kemény felszínt ér, egyből robban. A Tornado gránátom egyébként kb. Már 4 éve megvan, és minden egyes játékon velem volt egyébként. De mivel már azért 4 éves akadnak vele gondok, de egyébként ez a 4 évén ezt egész jónak tartom, mivel ugye ez egy olyan dolog, amit gyakorlatilag folyamatosan dobálsz, és ezért elég gyorsan amortizálódhat, használódhat. Az összehasonlítást a külső tulajdonságokkal kezdeném. Amint látható, a Storm egy kicsikét ducibb, de alacsonyabb, pontosan 9 cm a magassága és 22 cm az átmérője, míg a Tornado egy ilyen hengeres kialakítást kapott, 17 cm átmérő és 12 cm magasságú. Emiatt a Tornádót talán kicsit könnyebb tárolni, de egyébként egy M4 tárzsebbe még a Storm is könnyedén bele tud menni. Talán azért nehezebb ugye picit bele és kivenni, de látható, hogy teljesen szépen bele tud illeszkedni a M4 tárzsebünkbe. Mindkettő gránát egyébként elég erős, masszív műanyagból készül. Talán a Tornádónak egy negatív pontja, valamit megemlítenék, az a szelepvédő kupak, amit többektől hallottam már, hogy könnyedén el tud törni. Ilyen rész nincsen a Stormon, ugye a Stormnak fölül van a szelepe. Ez talán annyi negatívum, hogy ugye ezt nem védi semmi, hogyha koszos, poros helyre dobod, akkor könnyen bele tud menni a kosz. Tömege a Stormnak kicsit több, pontosan 285 g-ot mértem, míg a Tornadóé 240 g. Emiatt talán kicsit masszívabbnak tűnik egyébként a Storm. Ezeknél a gránátoknál egyébként fontos szempont az is, hogy hány olyan alkatrész van, amit egyébként el tudsz veszteni, hiszen mégiscsak eldobod. Hát ebben a Storm egyértelműen vezet, hiszen ha megnézzük a Tornado gránátunkat, azon kívül, hogy van ugye egy pinünk, amit könnyű elveszteni, ez egyébként a Stormon is megtalálható, hát én ezt már látszik, hogy ezt már sikerült elvesztenem, úgyhogy én ezt egy ilyen szemüvegszárból applikáltam hozzá, ezt a pótpint, mert hogy egyébként kb. $2 lehet hozzá rendelni pótpint, csak hogy a kiküldés az $20, úgyhogy úgy mondtam, hogy köszönöm szépen, hogy nekem ez jó lesz, megfelel. Amit egyébként én javaslok mind a kettő gránátnál, az a pinnek a hozzákötése, ebből a célból, hogy ne veszd el olyan könnyedén. Ez talán egy picit nehézkesebb megoldani a Stormnál, hozzákötni magát ezt a pint, mert hogy ugye a hengeres, vagy hát ennek a duci kialakításnak köszönhetően igazából nagyon nem tudod hova körbe kötni a pint. Bárhova kötnéd, egy idő után ez lecsúszna róla, illetve ugye erre a kis felső kupak részre sem tudod kötni, hiszen akkor nem tudnád beledugni a pint a gránátba. Amint említettem, a Tornádónál a pinen kívül több dolog is van, amit egyébként el tudsz veszteni. Az egyik ez a zárókupak, ami ugye a szelepet védi, a másik pedig a gránáton belül lévő kioldó szerkezet, amit erre a pinre kell egy bizonyos sorrendben felfűzni, és így tud a gránát elsülni vagy felrobbanni. És akkor rá is térnék a két gránát működése közötti eltérésekre. Először is tehát a Tornado kicsikét több idő működésképes állapotba hozni, mert ugye először le kell tekerni a tetejét, a pinre fel kell fűzni a bizonyos sorrendben a kioldó szerkezetet, ezután a zárókupakot le kell tekerni, fel kell tölteni gázzal, visszatekered, föltöltöd mind a két oldalon BB-vel, és ezután dobhatod is a gránátot. Ezzel szemben a Storm sokkal egyszerűbb, nem olyan bonyolult, összesen 3 dolgot kell megcsinálnod. Először is ugye bele kell tenni a pint a helyére, ezután gázzal feltöltöd, és egy helyen BB-vel feltöltöd.
Na most valóban ennek van előnye abban, hogy csak egy helyen kell feltölteni, hogy egyrészt sokkal gyorsabb emiatt feltölteni így a gránátunkat BB-vel, viszont csak ezen egy helyen tud távozni is a BB. Ebből az következik, hogy a Tornádónál azt vettem észre a próbadobások során, hogy gyorsabban nagyobb területet képes teríteni. A Storm is egyébként nagyon jól terít, ezt pedig pontosan úgy oldja meg, hogy egy picit az időnek a rovására megy. Egyébként ez a gránátnál szerintem nem is rossz, hogy kicsit több ideig működik a dolog, hiszen ő nem egyszerre lövi ki egy helyen a BB-ket, hanem különböző adagokban adagolja ki ezeket a BB-ket, ezáltal kicsikét több idő, amíg ugye robban maga a gránátunk, de nagyon jól tud teríteni akár 3 méteres környezetben, illetve maga a neve is benne van, tehát 360 fokos kört bőven szerintem nem is egyszer, többször is megtesz, és ezáltal ugye szintén nagyon jól tudja szórni, és azzal, hogy nem egyszerre szórja ki, hanem több irányba, ezáltal gyakorlatilag több irányba tud teríteni. Ezt ugye a Tornádó kicsit egyszerűbben oldja meg azzal, hogy 2 helyen van neki a kiömlő nyílása, és gyorsabban teríti be igazából a szobát. A Tornádóba egyébként kicsikét több BB fér, ebbe 200 fér, a Stormba pedig összesen 165, de egyikénél sem javaslom egyébként a teljesen fúra töltését BB-vel a gránátnak, hiszen nem fogja tudni az összeset kiszórni a gránát, tehát fog benne maradni miután már elsütötted a gránátot, illetve nem is olyan effektív, nem fogja tudni olyan erővel szétszórni ezeket a BB-ket. Egyébként a próbadobásoknál a Storm egy picikét megbízható volt. Nyilván itt benne van azért az is, hogy már ez a Tornádó nekem 4 éves, nem az eredeti pinnel használom, mert hogy volt olyan, hogy a kezemben sült el, mert hát nyilván ez játékok közben is azért problémát tud okozni. Nála igazából, ugye mivel zsírúj, nincsen semmilyen ilyen probléma, de nem is hiszem, hogy lesz sokkal egyszerűbb maga a szerkezete egyébként ennek a Stormnak. Amellett, hogy azért egyszerűbb, amit még észrevettem a próbadobás során, hogy kicsikét nehezebben sül el, mint a Tornádó, tehát kicsikét magasabb vagy erősebb erőbehatás kell ahhoz, hogy elsüljön a gránát. Volt olyan például, hogy összesen csak fél méterről ejtettem le a gránátot ugye szilárd felszínre, és mégsem sült el. Ezt azért egy picikét nagyobb erővel kell dobni, vagy a földre ejteni ahhoz, hogy ugye elsüljön ez a gránát. Hát be kell, hogy valljam, hogy a Storm kvalitásait látva elgondolkodtam rajta azon, hogy le kell cserélnem már a régi Tornádómat egy új Storm gránátra, hiszen sokkal felhasználóbarátabb, nagyon egyszerű, nagyon jó gránátról van szó, és egyébként kb. $10 olcsóbb is, mint a Tornádó versenytársa. Ez ugye bár olyan $75-80 körül kapható, ő pedig már olyan $65 körül be is szerezhető, és a Combat Zone-nál is egyébként kapható 3 színben, ebben a zöld, ilyen zombi zöld, ilyen neon zöldben, illetve feketében. Én azért a szín választásban nem biztos, hogy ezt választanám, mert miután eldobod, mondjuk a fű között nem biztos, hogy megtalálod. Én inkább akkor a zombi zöldet választanám, bár mondjuk az nem annyira szép. Emiatt egyébként maga a Tornádónak a színválasztása nekem tetszik, mert nem egy annyira béna szín, de azért mégiscsak jobban megtalálod, mint például ezt a zöldet, vagy például egy feketét. Remélem tetszett nektek ez a videó, és el tudjátok így most már könnyebben dönteni, hogy melyik az, ami nektek tetszik. Tornádó, Storm, mindegyik jó, az a lényeg, legyen nálad egy gránát arra az esetre, hogyha esetleg necces a szituáció. Én mondom, most már lehet, hogy inkább befelé hajlok, de ezt mindenki döntse el maga, azok után, amiket ugye elmeséltem. Ha tetszett a videó, akkor nyomjál a like-ra, és iratkozz fel, hogy több ilyen érdekes review-t is láthassál, illetve fognak még érkezni izgalmas gameplayek is, azt is ugye akkor
első kézből fogod tudni megkapni, hogyha feliratkozol a csatornámra, és akkor találkozunk a következő videóban. Addig is legyetek jók. Ciao.